Fölteszem a nagyobb légszavart. Én látom. Touch and go. Jó! Motor nélkül egy 120-at megy körülbelül. Akkor most megnézzük. Ez mekkora sebesség volt. Szerintem nem volt olyan gyors egyébként. Én egy 250-60-ra satszolok. Annál azért többnek kéne szerintem lennie, de ha nem, mindjárt fölteszem úgyis a nagyobb légszavart. 270 fölött kéne elvileg lennie. Elég gyorsan jön le. Tehát ez az utolsó pillanatig, ahogy tartom a max magasságit, ennyi. Aha. Itt tesz ki el a hatását. Na nézzük. Úgy lehet leolvasni, nem kell már neki integetni, ez már a második generációs. Bontom az áramkört. Béla bátyám, összedugnád még egyszer, ha meg kérlek, és akkor nézzük. Van a LED. Ja. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 270, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 276 km/h. Nem, 200... Én 260-at tippeltem. Fölteszem a nagyobb szavart. Még nem ejtett, nem volt beejtve, de 276, akkor jön a nagyobb szavar. Ja igen, aha. Jó, 276 ugye az első nekifutásra. 270 volt eddig a ma. Ha nem hivatalos irányba, akkor 272.